That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune. When I'm back on top in June. I said that's life. And as funny as it may seem, some people get their kicks stomping on a dream. But I don't let it get me down. Elmész a picsába. Menj a picsába! Hallod, haza se megyünk, bazd meg, hát milyen pornó ez? Mi történt ott elől? Mit csináltál ott? Meghalt valaki. Megbaszódott? Valaki meghalt, hagyjad már. Micsoda? Nyisd ki az ajtót. Na szavaztok, srácok, megérkeztünk a LA-be, Lossiba. We are here, hello. Mindig kell egy ilyen felütés. Hát we are... Nem, mindig kell egy ilyen felütés, hogy megjön a hangulat. Eddig is csikiszta a seggembe, ez meg ez a kibaszott aszfaltkő. Na mindig, nem ez a lényeg. Megérkeztünk egyébként tegnap, csak egy kicsit megzuhantunk így az álmossággal kapcsolatban, meg ugye még itt el kellett fogadni a szállást, meg na mindegy, volt egy pár dolgunk, és ugye késő délután jöttünk ki végül is a reptérről, úgyhogy azért nem tudtunk tegnap már semmit csinálni. De ma, hát igazából mindenki felkelt 5-kor. Igen. Mert jetlag. Én megint felkeltem fél 3-kor. Yes. Aztán pisiltem egyet, rám nyitott azmó, és visszaludtam utána. Nem volt gond. Nem tudtam egyébként az első 5 perc után, hogy lesz ez buzisabb, de most már tuti. Na, a zsírság, szóval a következő a lényeg. Ma, hát nekiindulunk, ma is egy csomó dolgunk van igazából így szombatot tekintve, mert EA konferenc lesz ma, illetve meg kell szerezzük a belépőinket az E3-ra. Azt nézzük mi is élőben, a streamet. Igen, mert az egy, ahova nem megyünk. Igen, oda nem megyünk, ja. Igen, szóval gyakorlatilag ennyi az egész. Úgyhogy megszerzzük a belépőinket az E3-ra, a Bethesda-ra, a Sony-ra csak holnap lehet össze. Mindegy, ezt nem tudom. Szerzünk egy fasza SIM-kártyát, hogy tudjunk Instára posztolni. Igen, mert az ugye annak híja van még most, mert na mindegy, itt nem szokás ez, nem tudom miért. Úgyhogy egy Best Buy-ba el kell menjünk venni egy olyat, mint tavaly. Ja. Csak mondom, aki esetleg emlékszik tavaly, hogy hogyan kell SIM-kártyát cserélni egy iPhone-ba. Most nincs cucc. De, hoztam SIM-tűt, bazd meg. Ez az. Úgyhogy csá. De egyébként kibontottam volna az elektromos hálózatot egy részkábelért, hogyha máson semmi gond nincsen. Na, egyébként itt vagyunk a Marina del Rey-ben, itt van a szállásunk, majd ahogy egy kicsit jobb lesz az idő, mert egyébként a hétvége felé egyre jobb lesz az idő, akkor majd lemegyünk a partra veletek, és akkor megnézzük, hogy mi a pálya. Elméletileg vasárnap van a Bethesda, a hétfőn pedig a Sony, úgyhogy valahogy így fogunk majd így... Szóval valahogy így fogunk majd sorrendben menni a konferenciákra. Los Angeles Times. De Riza, bazzeg. Akciós a horgász. Az, hogy a Vissel Ice. Bazd meg itt jeget árulnak a Right Hand Pharmacy. Vissel Ice. Ez milyen izé? Mondjad már ilyen, ez a tudod ilyen bevándorlós? Igen. Vissel Ice? Most viszel? Gyorsan, még. Ó, mindegy. Ezt majd megbeszéljük később. Hagyjad a borotvárt, Jani, hagyjad a borotvárt. Na srácok, megérkeztünk ide a Los Angeles Convention Centerhez, és most megyünk valamit eszünk. Jaj, tényleg, majd még nincs 10. Még nincs 10 óra, úgyhogy még van egy óránk, addig eszünk valamit. Igen, itt igazából most még nem lesz ma semmi. Ja, csak a becseinket tudjuk átvenni, amivel be tudunk jutni majd magára az E3 showfloorra, illetve a tavalyi beengedtetés, nem tudom, hogy mondjam, volt tanulva, a Bethesda-nak a külön eventje, ami egyébként nem itt van a Los Angeles Convention Centerben, egész máshol, illetve a Sony-é, ami tavaly például a színházban volt, annak a belépőjét is itt tudjuk majd átvenni. Igen, szóval előbb kell átvenni egy belépőt, és utána tudunk majd oda menni, hogy kevesebb legyen a sor. Igen, mert iszonyat durva, mert ilyen utcák voltak lezárva, annyira állt a sorra a helyszíneken, és itt legalább ez most így meg lesz oldva ilyen gyorsabban. Úgyhogy megyünk. Na srácok, most néztük meg az EA konferenciát, de hosszasan fogunk beszélni az összefoglaló E3-as összefoglaló videónkban erről az egészről, de így ez is nekem a The Way Out tetszik a legjobban. Igen, láttuk, hogy a streamet is néztétek többen, és hogy nagyon sokan írtátok, hogy ez mekkora poén lesz. Ja. Wow!
Nagyon tetszik. Nagyon tetszik. Főleg, hogy ugye hát olyan, mint a ránk szabták volna, vagy hogy mondjam, tehát ilyen Hát co-op mint abból a adventure. szempontból, igen, hogy nagyon szeretjük mi is a kópjátékokat, és ez tényleg egy olyan kópjáték, amit nem is lehet nem kópba játszani. Igen. Úgyhogy ez elég izgalmasan hangzik. Tényleg bővebben beszélünk róla majd az E3-as összefoglalóba, de alapvetően nagyon tetszik, meg maga a koncepció szerintem nagyon jól ki lett találva. Olyan, nem tudom, hogy nem jutott Különleges. így eszébe még a fejlesztőknek ez a börtön téma. Kíváncsi így leszek, hogy milyen komolyabban. lesz a sztori. Nagyon. Igen, főleg, hogy ugye, mint a Way Out, először én beszartam, hogy börtönös, mert szeretem az ilyen börtönös Ja. témákat. Azt hittem, hogy csak így ki kell szabadulni majd börtönből, de nem. Ja igen, hát én odáig ugye nem mentem el, mert azt hittem, hogy börtönös játék. De igen, utána azért fura volt látni, hogy még azon kívül is érdekes lehet. Úgyhogy- Tehát már maga puszta az a része a dolognak, hogy börtönös játék is. Igazából ilyen perspektívájú börtönjátékot én nem is tudok. Nem, tényleg nem. Hogy volt így konkrétan ez ilyen szökésről szóló játék, úgyhogy ez tök érdekes. A többi része meg nem tudom, reméljük nem olyan lesz, mint a szökés sorozat. Miután kijöttünk a börtönből, szóval reméljük, hogy sikerül izgalmasra tenni azt a részt is, amikor már nem a börtönben keressük a way out-ot. Ja. Úgyhogy a mai nap még megyünk a partra, lenézünk mindenképpen. Veszünk fel nektek ott is felvételeket. Veszünk fel felvételeket? Veszünk fel felvételeket is. Éljük az életet, levegőzzük a levegőt. Úgyhogy most chill van, holnap megkezdődnek a press konferenciák, Igen. amiken ott leszünk személyesen. Igen, azok úgy izgalmasak. Ezt mondom, hogy nyilván lesz még majd, csak meglátjuk, hogy alakul a part, mert ilyen lent tavaly nem voltunk, így nagyon lent. Ja. Én kíváncsi vagyok. Megyünk a partra, itt van mögött a Nesseli barátom. Hello Johnny! Hello, Johnny! Itt van velünk Mr. Asmo. Bobby. Bobby. Mr. Bobby. Cable management Bobby. Bobby is here. I only deal with cables. És most itt vagyunk a bis... Óvatosan! Ez egy rainbow fasz? Oh yes. It's the rainbow dick. Várj, a YouTube megbasz érte, nem? Please tell me With more. this dramatic backward motion, Yes, you can see how powerful this bear yes. is. Can you please tell me which city are we in? Yeah, we are in Lassie. Johnny, mire készültök? Looking for the next step of cinematography here in Los Angeles. Yes, man! Yeah, just bring the future here, man. Yeah. The next step is here. Yes, very nice. Very Look nice. at this motion. Very nice. Nagyon jó. Look at this motion, man. Look at this motion. This is the tiger This move. is the tiger move. Look. It's epic. Sziasztok, srácok! Csá. Van hang, jó. Hogy lenne hang? Ez most az első úgymond effektív napunk. Így van, ahogy Nem ilyen mondtuk, fölösleges. ahogy mondtuk tegnap, megyünk először az Xbox eventre, majd a Bethesdára. Így van. Az igazság, hogy elég sokáig el fog húzódni ez a nap ebből a szempontból, mert ugye vagy este 10-ig tart itt a Bethesda van, mert ilyen nagyon éjszakára célozták meg a dolgot, mert általában olyan szinten lesz basszó, hogy megőrülünk. Igen. Szóval, ma mai nap erre fog szólni, nem tudjuk mennyi vlog tartalmat fogunk csinálni, ez később mindenképp kiderül. Ez később ide? De ma szakmai nap van, Igyekszünk bemutatni, hogy milyen. és amúgy rettentően izgatottak vagyunk a Bethesda eventtel kapcsolatban. Ez az igazság. A mai szó #6teraflops, És hashtag Scorpio. #Scorpio, És Hashtag- hashtag reméljük mutatnak valami játékot is. #no. Remélem, hogy nem az Ori and the Blind Forest-re voltam kíváncsi 4K-ba. És Ami amúgy tök jó.
csak indítájtól, ami azt jelzi, hogy most akkor mi? Akkor ők nem tudnak csinálni semmit. Nem, semmilyen. Ilyen nincs hét. Szeretjük az Androidot, szeretjük az Xboxot, best ever. Nézzük milyen lesz. Sudan! Yes! Sorry, Bobby, but my hand was fun. No problem, Johnny! Let's, Johnny, let's! Ez az! Kis, hogy érzed magad ma? Szarul. Miért? Hagyjuk. Mondjad el! Itt elmondod, hogy ez a VR vlog. Senki se nézi. Nem akarok benne lenni. Bobby, you know this, man. Yes, Johnny, this is my favorite one. Kussolj, Daniban! Conspiracy of one! Szóval rádöbbentünk arra, hogy pontosan ugyanott vagyunk, ahol tavaly. Igen. De Ami ugyanott. volna, hogy tudjuk, mikor elindulunk, mert megfakoltam a GPS-t, de ezt most hagyjuk. De ez eltévezhető volt. Fénydetektor van. Na menj Ó, a basszus, faszomba. várjál, akkor a táskat át megvizsgálni. Ki kell vegyem a golyópírt, nem. Jesus Christ. Nem tudom mi lesz, nem tudom mi van, basszeg. Én azt tudom, hogy jelenleg, tehát egy negyed órája volt az, hogy behúgyozok. Most meg én is beúgyazok. Hagyjuk inkább, hogy most mi van, jó? Mindegy. Ugye Most megkérem átmegyünk ezen a detektoron. megkérem a Mr. Police Officer, hogy Please. can you hold your hand, please, for a second? Welcome to E3 2017. Escaping gravity, now we're feeling weightless. Get set, now here we go. I can't believe it. Oh, do you see it? Elméletileg kijöttünk az Xbox eventről. Ki? In Lassi. Kijöttünk, igen. Mindenképpen beszélünk róla. Beszélünk az összefoglalóról, de egyszerűen nem tudunk mit mondani, mert nem tudunk így beszélni. Ezt Az a nagyon baj, rosszul terveztük el. És hát 42 játék volt, srácok, szóval van miről dumálni. Van miről beszélni. Maradjunk annyi, hogy nem volt olyan rossz, mint amilyenre gondoltunk, mert ugye nagyon negatívan álltunk hozzá, ezt mondtuk. És sokkal jobb volt, mint tavaly. Igen, Sokkal. nagyon sok jó gémet láttunk, ami nem feltétlenül Xbox exkluzív játék, de ott mutatták Jó be, gém, és jó szépek gém. voltak. Ja. Úgyhogy mindenképpen beszélünk erről. Nem volt rossz. Nem. Nem volt ez egyáltalán. A konzolt láttuk, kisebb, kurva erős, 6 teraflop, és Ja. $500. Meglátjuk. Meglátjuk. De van 4K-ban Minecraft. Pisti kijelentkezik. Na srácok, Sikerült bejutnunk a Bethesda-ra. Bethesda-izon. Ez a Bethesda Land, ez így úgy néz ki, hogy nem vicc. Kaptuk egy e-mailt, amiben volt egy ilyen hatalmas kép, hogy Bethesda Land, és azt hittük, hogy ez csak egy grafika. Igen. Olyan volt, mint egy vidám park. Egy vidámbar, mindjárt látni fogjátok. És akkor az volt a lényeg, hogy a ride-ok a Vidám Parkban valamelyik játékok, tehát valamilyen játék volt Igen, mindegyik, igen, és igen. volt egy pár, ahol még ott volt egy építés alatt, Aha. úgyhogy valószínűleg azok a gémek, amiket most fognak bejelenteni. Így van. De itt most tényleg meg van építve. De tényleg ez a megépítették a Vidám Park. Bethesda Landet, úgyhogy most megnézzük. Kívülről úgy néz ki. Nagyon jól néz ki. Érdekes. Nézzük. There was a place with all the zik of Nuka-Cola. Wouldn't that be the cheeriest place in all the world? Where the rivers
is made of quantum, and the mountaintops are fizz. With fun and games and rides for all the moms and pops and kids. But it turns out there's a place with all the zip of Nuka-Cola. Come on down to Nuka World and see it for yourself. Sziasztok srácok! A tegnapi vlognak ilyen hirtelen lett vége, mert este nagyon, lefáradtunk. Maradjunk ennyi, vagy Maradjunk lefáradtunk. A mostani vlog alapvetően össze lesz vonva. Azt meg kell értsétek, hogy a hétnek, gyakorlatilag az új hétnek, tehát ugye ami hétfőtől kezdődik, ez az első 2 napja, ez nekünk ilyen borzasztó rush, tehát hogy nem nagyon tudunk így vlogolni, mert ugye showcase-re, meg showfloorra járunk. Ezt majd lefordítod. Igen, szóval az a lényeg, hogy láttam, hogy írták egy pára, hogy miért ilyen rövid? Elmondtuk az előző vlognak az elején is, hogy az a baj, hogy tényleg ott vagyunk a rendezvényeken, a konferenciákra, egyrészt megyünk oda, az nem egy olyan nagyon durva tartalom, amikor ott vagyunk, akkor meg videózni fasság, mert ott van fent a livestream, amit meg tudtok nézni, hogy kibaszott jól néz ki. Így van. Láttam, hogy nagyon sokan mondtátok, hogy NASCAR vlogja mennyivel hosszabb. Igen, abban 12 percet beszélek. De most ezt hagyjuk inkább, és nekünk ugye összevonva lesz igen, egy ezért is mondtuk, hogy ezt egy kicsit elbasztuk, mert lesz egy összefoglaló videónk. Így van. De ne féljetek, a hét második felében egészen más jellegű vlogok lesznek. Nagyon sok mindent terveztünk Janival, hogy nagyon fasza legyen, meg látványos dolgokat akarunk nektek csinálni, szóval ezzel abszolút nem lesz gond. A mai nap a Sonyra fogunk menni. Így van. És valószínűleg a holnapi E3 showfloorral össze fogjuk vonni ezt a vlogot. Pontosan, csak szóval most lesz egy napkimaradás. Bár így utólag fogjátok megtudni, tehát igazából... Igen, de ezt már észrevettétek. Igen. Szóval nagyjából ez a terv most, mert nem akarjuk azt, hogy rövid legyen a vlog. Úgyhogy ez van. Jesus, Jani, hogy néz ki ez a cucc? Kurva jól néz ki. Menjünk a PlayStation konferenciára, nyugodjatok meg, itt van Pisti is. Nem váltottam le, ott van. Csak Pisti éppen akklimatizálódik és felvette a kontaktot a helyiekkel barátkozik. Nem mondanám helyinek az úrén, mert igen olasznak, de igen? Ott a domén a hátán. De egyébként megyünk a rendezvényre, a PlayStation rendezvényre, és reméljük, hogy jó lesz. Reméljük, hogy idén ha olyan lesz, mint tavaly, akkor végig ordibálni fogunk, úgyhogy mindenképpen jó lesz. Bejutottunk, Mr. Pisti. Brutális most is Sony setup. Iszonyat jól néz ki, még látjátok ott mögöttünk. Kurvára nem időben jöttünk, tehát gyakorlatilag egy pár perc múlva elkezdünk. 17:48 és 6-kor kezdjük. Reméljük, hogy lesz még helyünk, de menjünk már. Menjünk. Amúgy állat. Nézzétek meg! Jesus Christ! Na srácok, ez is pontosan ott van, ahol tavaly a PlayStation event. Biztosan emlékeztek rá ebben a színházteremben. Most is döbbenetes. Nem tudom elmondani, mennyire vagyok izgatott. Tehát kegyetlen módon. Nem, most is lesz élő zene, mert akkor teljesen beszarok, mint tavaly. Kész, akkor vége lesz mindennek. Most már alig van pár perc a kezdésig, ásnak bejutottunk, helyünk is lett. Úgyhogy 8 perc. 8 perc, mocskosó várjuk, hogy mi lesz. Nagyon.
few dare trespass here. Na Pisti? Testszex volt, vagy testszex? A Sony? Hogy érzed most magad? Nagyon állat volt a Sony, megint nem igazán tudok mit mondani. Iszonyat volt, srácok. Én teljesen beszartam. Megint olyan show volt, hogy ez nem igaz. Nagyon-nagyon igényes volt a Sony konferencia, megint sokkal igényesebb, mint a többi, ami megint nem tudom miért van. Nem tudom, tényleg annyira jó volt a színpad is, megint ilyen mindenféle effektek, meg robbanások, minden volt. Az igazság, hogy nem tudom megérteni, hogy többi gyártónak hogy lehet, nem arról van szó, hogy a többi gyártónak nincsen erre költségvetése vagy kreativitása, valami miatt ők nem adnak ennyit a gémekre, nem tudom, egy egészen más színvonal. Hihetetlen A volt. címek meg eszméletlen. Hihetetlen. Johnny! Bobby! Johnny! Jó, akkor szólunk, hogy mi van, még nem tudom, de ti is írjatok, hogy Figyeld már terveztek ezt a valamit, drága jó? kis sárga virágszálat, hát Tehát, hallod? hogyha mentek valahova, szóljatok meg. A liliom nem Én így most konkrétan virágzik. A leghátsó ülésen ülök, és fingom sincs, hogy mi van. Yes! Bejöttünk ide a Santa Monica Pierre. Ez a Pacific Park. Így Vagyis van. Pacific Park. Tavaly is voltunk ugyanitt, de akkor világos volt, és akkor kevésbé nem voltunk fókuszban. Ez az egyik, igen, a másik része pedig az, hogy tavaly világosban voltunk itt, és amiatt nem világított, úgyhogy leszartuk. De most már, mint a mai lepkék, jövünk a fényre. Ja, rohadt jól néz ki. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the helmets. Legacies, family, wait and see, family. Pockets full, Danny, selling ball. Szevasztok, srácok! Eltelt egy nap vlog nélkül. Szóval most elmegyünk egy helyre. Igen, Bódba megyünk. Bódba megyünk igazság Bódba szerint. megyünk, aztán ma megyünk az E3-ra egyéb iránt. Így van, úgyhogy ma egy ilyen E3-as kis montázs lesz még ebben a videóban. Igen, mert most rendesen a showfloorra megyünk. Ott van egy pár ilyen meeting-szerűségünk, de egyébként ugyanúgy meg fogjuk mutatni nektek, hogy néz ki az E3. Ja. Tudja, hogy lesznek jó kis installációk. Így van, ami miatt a legizgatottabb vagyok, személy szerint, az a Twitchnek a standja, ahol elméletileg, mivel partnerek vagyunk, ezért be tudunk menni egy külön részbe, ahol találkozhatunk a PUBG fejlesztőivel, és lehet játszani is. Ja. Úgyhogy ez engem mindenképpen érdekel, és mindenképpen bemegyünk, és megnézzük, hogy mi van. Meg elvileg lehet, hogy ott lesz PlayerUnknown, és nem tudjuk. Elméletileg ott lesz PlayerUnknown is, úgyhogy ez mindenképp egy izgalmas dolog. Ezt nem tudjuk, illetve a Twitch-tel ugye ott lesz DJ Beat, aki, hát ugye elvileg ő a boss. A boss. Remélem, hogy le tudunk vele pacsinzni, Kurva menő lenne, ja. vagy valami hasonló, mert ez okvetlenül egy ilyen úgymond élmény lenne nekünk. Mert a Twitchnek a közvetlensége az, hogy itt lehet találkozni ilyen emberekkel. Így van. Úgyhogy röviden ma bolt, ebéd, E3. Ez a Igen, program. Ez a nagy program. A késői órákban pedig Hát valamit csinál. terveztünk különbözőféle felvételeket. Ami izgalmas. Ami izgalmas. Mi ez, ami előttünk megy, Jani? Ez, kérlek szépen ez, egy golfkocsi. 420. Oh, nice one! Szevasztok, srácok! Sziasztok, srácok! Itt vagyunk most pont a South Hall-nál. Itt.
Kiraktam egyébként Instagramra is egy képet, csak hogy így lássátok, hogy mi van, nagyon-nagyon rohangálós ez az E3 így Ez belülről. Úgyhogy itt belül igazából beszélgetni a zaj, meg minden miatt, meg amiatt Nem mennyire lehet. tempós nem nagyon lehet. Ugye ez tavaly is így volt, az nem hiába volt egy ilyen kis zenés kis összeadás, amit láthattatok. Így van. Egyetlen nagyon-nagyon fontos dolog van. Tulajdonképpen a szakmai része annak, amit itt töltünk Los Angelesben, nagyjából zárul. Még van egy kis dolgunk, de egyébként zárul. Úgyhogy mostantól majd az Most jön a önfelett fun. állatkodás következik, meg a fun, a Igen. vlogokban is, és mindenhol. Ami nagyon fontos. Egy lényeg, mert tudom, hogy nagyon sokan kíváncsiak vagytok rá, és ez nem maradhat el. Tehát az E3 összefoglalónk meg lesz. Meg, persze. Minden, Annyi game minden lesz, hogy játékról fogunk beszélni. Előre szólok, mocskos hosszú videó szerintem lesz. legalább egy óra. Hát legalább. Szerintem, nagyjából. Igen. Nagyon hosszú lesz. Hosszú, nagyon hosszú. Nagyon hosszú lesz, mert rengeteg mindenről van mit beszélni, és szeretnék nagyon klasszul megcsinálni nektek, és kíváncsiak is vagyunk a véleményetekre. Ez nem live tartalom, ez a YouTube-on lesz fönt ez a videó, úgyhogy mindenképpen készülünk rá, próbáljuk összeszedni, amit itt láttunk, illetve amit ti is láttatok, és azzal együtt egy kicsit talán jobban mögé látva is megbeszélni a dolgokat, úgyhogy erre mindenképpen ráfeszülünk. Egyébként nagyon király a bent az áram. Tényleg nagyon király kis standokat látunk, meg ilyen durva cuccokat. Igen. Ami furcsa, és azt első körben mindenképpen szeretnék elmondani nektek, ami nagyon fura, mert már a második éve történik ez, nagyon erős a Sony. Megint. Tehát ez bent is látszik, illetve a showcase-en is látszott. Ja. Nem tudom, mi van. Én sem. Nem tudom, mi van. És még egy dolog, amit mindenki ki szeretnék emelni, továbbra sincs itt a YouTube. Ja, igen. Tehát egy standra sem. Tehát mi ki se jöttek egy standra sem. Pont úgy, ahogy eddig sem. Nem tudom, furcsa, srácok, a Twitch elég nagy erőkkel jelen van. Itt van a Twitch mindenhol. Illetve a Microsoftnak a mixere, ami Igen. ugye a Beamből lett. A Beamből lett Tehát a mixer. próbálják ugye a gamingnek a social részét ugye idehozni, hogy a community együtt élvezze ezt mert igazából, ahogy mondják, ezt a gamerek ünnepének mondják Hát az ez álmat. az, ez az. Nagyon sajnáljuk, hogy YouTube És oldalon semmi nem volt itt YouTube senki, mert szívesen találkoztunk volna velük is. Ja, de hát ez nem jött össze, úgyhogy ennyi. Úgyhogy Úgyhogy ma még vicces dolgokat csinálunk, ahogy mondtuk nektek reggel. jaj, tényleg van. Még most jön a vicc. Úgyhogy, mert az 1000. videót forgatjuk. Ezt Igen, az 1000. videót leforgatjuk, ha törik, ha szakad, csak süssön a nap. Úgyhogy fasza lesz. Úgyhogy hol a faszomban vannak a többiek? Ja. Driving course with Pisti, Hát ez nem egészen driving course, de igen. de gyakorlatilag az van most. Igen, a driving course, igen, az ilyen autókat rettenetesen szeretem, amiben a driving course annyi tulajdonképpen, hogy működik a sávtartó, alapvetően van távolságtartónk, a gázt azt nem tudom nagyon nyomni, mert csak 65 mérföldre lehet menni, úgyhogy így jelzésértékkel rajta tartom ezen a kormányon. De egyébként tök jó. Most megyünk Las Vegasbe, és hát most jelenleg szerintem a következő 1 óra arról fog szólni, hogy hogyan jutunk ki eléből reggel 7-kor. Ami megjegyzem, egyébként jó ötlet volt. Úgyhogy... Igen, tehát itt a szembe lévő forgalomról, ahogy így jönnek az autók, az a jelenet jut eszembe, aminek az egyik vágóképe ez, amikor így jönnek szembe itt az LA Freeway-en az autók. Igen. Aztán ugye felrobbannak a bombák, és Sarah Connor elég a kerítést ráncigálva. Milyen durvák ezek a hegyek? Amúgy tudjátok, hogy azokon átmegyünk? Úton vagyunk. Yep. Úton vagyunk, megtankoltunk, ez nagyon fontos. Megint izgi volt, na. Basszus, pont azt beszéljük, srácok, hogy ez valami kegyetlen, amit látunk. Hihetetlen durva egyébként az, hogy akkora óriási területek vannak itt, bassza meg, hogy rendesen a view distance már nem rendel el. Nem, ez itt is rendel. Nem lodolja meg. Ez hihetetlen. Kész, nem tudom, hogy mondani. Egyébként nekem óriási nagy vágyam volt mindig egyszer átvezetni a sivatagon Las Vegasig, úgyhogy ez nekem most egy ilyen óriás boldogság. Ez rohadt jó lesz. De nagyon-nagyon faja. Most Bástó felé vagyunk úton, még 29 km, nem mondom mérföldről, ez busz is. 29 km még Bástó, és akkor utána kezdődik ugye a Nevada sivatagnak a legnagyobb része, tehát úristen, bazd meg, mindegy, megőrülök. Nagyon durván néz ki. És utána megyünk fel ugye a Vegas-i útra, ami egyenesen oda vezet, és az úgy durván egy olyan, hát még innen 270 km. Ez egy ilyen 4 órás trip egyébként, aki kíváncsi rá, nincsenek fizetős utak,
és hát autópálya van, tehát aki azt képzeli, hogy ilyen kétsávos fügykös megy a sivatag közepén, nem, legalább 6 sávos, helyenként 8-12 sávos utak vannak, szóval minden faszom. Nem tudok beszélni. Krumpli Ez a rágó. rágós kés? Milyen rágó? Ja, Nagy huba-buba. Big Huba, az meg nagy Huba, az baszó. Ismét úton vagyunk. Ja. Bogár nélkül. Megálltunk, tartottunk egy kis technical break-et. Ott a madár, nézd, most elmehet rá. Nem. Greenpeace. Faszom volt, újra back to... Anya feszülésbe, meló. Másik anya is vesz. Ojjjjjjjjj. Kis popizós. Hogy egyen meg a kis. Az, hogy a Fire Woman-tad a kánttal, az meg a sivatagba hallgass meg, az úgy once in a lifetime. Sziasztok srácok, megérkeztünk Megibe. Jani, de miért kell mindig Jó van, na, elbuzulni? érkeztünk Las Vegasba. Nagyon jó. Kurva meleg van. Kijöttünk a parkolóból és megláttuk egy kaszinót és most meg megnézzük a várost. Nem részletezzük, mert a drog rossz. Semmi, rossz De. dolog. Fact. Na mindegy, És úgyhogy a maradék $3 most eszünk valamit. nagyjából egy 36 fok van most jelenleg és megdöglünk. Így van. A trippünk maradék részét egyébként benzinért tarhálásra fogjuk költeni az időnket, ami hátra maradt, hogy visszajussunk elébe. Nem tudom pontosan mennyi, hát nagyjából hogy a $100 üzemanyagból egyébként simán haza lehet jutni. Mármint úgy értem, hogy inkább 60 kötőjel 80 optimistára. Szerintem az egy olyan... Hát mit tudom én. Ha énekelünk is, szerintem megvan egy 2 nap alatt, nem? It's the blackout, Rory got the back out, showing my black ass, engine in the glass house, started in a crack house, Obama went the back route, killed Bin Laden, another 4 up in the black house, still got the max out, pull a mask down like a mascot, still trick with bitches, I with money, her with ass shots, good had room for one more, I took the last spot, re-up gang Peter, nigga Yaden hit the jackpot. Hol vagyunk Pisti most? Egy kristálypalotában. Micsoda? Nem tudom, bazd meg, mindenhol gyöngy van, meg kristály. Ez egy kaszinó. Hogy lehet ez? Bejöttünk a meleg elől. Yes! Jó, man. Továbbra is itt vagyunk Las Vegasban. Ugye mennyi vagyok, mint a És, igen, jobb. És Ott a Jockey Club. gyakorlatilag rájöttünk arra, hogy menekülünk a nap elől egyik klímás épületből a másikba, de tök jó, hogy így át lehet így menni. Igen. Olyanok, mint a szigetek. Igen, pedig gyönyörű az utca, hogyha körbenézünk. Gyönyörű az utca, de baszott meleg van. És mindenki félpucéran nyomja egyébként. Ja. Mi nem, mert mi európaiak vagyunk. Europe. Vagy mi. Az. És vannak erkölcsei. Nem, nem Erkölcseink. Túl meleg van, nem tudom kimondani most ezt. Yeah. Trouble on my mind, I got trouble on my mind. Trouble on my mind, so much trouble on my mind. Trouble on my mind, I got trouble on my mind. Trouble on my mind, so much trouble on my mind. Na srácok, Szevasztok srácok. kijöttünk a... Végeztünk a munkával. Végeztük a munkával, igen. Igen, ez itt mögöttünk egyébként a... Hát nem tudom mennyire fog látszani. Nézzük meg. Az ott a Bellagio. Igen. Itt mögöttünk van a bejárati szökőkút. Ott nagyon sok limuzin. Ott, igen, meg nagyon sok minden, és hogyha megfordulunk... Most sötét lesz a fejem, de leszarom. Ez az a vízfelület, amiből olyan nagyon rohadt kurva magasra szokott feltörni a víz. Az Ocean's 11 is egyébként itt játszott a Bellagio-ban. Ja, és akinek egyébként ismerős, az ott a Caesars Palace. Nem, csak hogy valamennyire azért... Ez pedig az Eiffel-torony, de most erről ne beszéljünk. Igen. Szóval... Nagyjából végeztünk itt. Annyit tudnotok kell egyébként Vegasról, hogy igazából azért nem tudunk nagyon sok mindent mondani róla. Las Vegas az 3 dologból áll. Boltból, nem a fasz, 4-ből. Boltból, olyan helyből, ahol enni vagy inni lehet,
vagy mindkettőt. Igen. Kaszinóból, nagyon sokból. És rengeteg nőből. Akkor ez öt, mi volt a negyedik? Én nem tudom. Szóval mindenhol nagyon-nagyon sok pénzt kell költeni, aminek nincs, úgyhogy no. Úgyhogy ez igen. De egyébként így rápróbáltunk a nagy részére, de igazából az ember ameddig a szemmel lát, vásárolni tud, szórakozni tud minden formában, vagy aludni olyan helyeken, ahol hát elvileg jó. Igen. Nem tudom, de egyébként látványra nagyon jó brutális. hely, iszonyú jó hangulata van, meg látszik az embereken, hogy hát élvezik ezt. Mindenki nagyon jól érzi magát, igen. Meg rengeteg 420 van az utcákon. Igen, de mondjuk, ja, igen. Na mindegy, tényleg mind jó itt a hangulat, de na, nem mindenkinek való ez a hely. Igen, aki erre jár esetleg, biztos, hogy élvezni fogja. Egy dolgot viszont szeretnénk mondani. A szerencsejáték rossz, értem? Nagyon rossz, tényleg. Rossz. Nem olyan rossz, mint a cségóláda nyitás, de rossz. Majdnem annyira rossz. Majdnem annyira rossz. Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up. First shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, y'all can't copy yet. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music. I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm De most már a lábadon, hogy de milyen típusú bogár? A seg? Bazd meg! Behoztál egy veszélyes állatot az autóban, vezetek! Kivágod a faszba, simán! Várjál, most szerintem Igen, nálam jobban senki nem fél a bogaraktól, úgyhogy majd eldöntöm, mikor állunk meg. István, most! Nem probléma az, hogyha jönnek feléd egy fegyverrel vagy bottal, semmi baj, mert tudom, de bogarak ne! Ezt nem lehetsz ekkora komolyan, hogy nem ölöd meg. Hát beszart ő is, bazd meg! Hát Mit öljek meg? Rajta volt a lábamon. Mennyire volt meg? Elhesegettem és a másik lábam rá. Mekkora volt? Akkora volt. Egy zárt autóba elhesegetted, hova bazd meg? Hova hesegetsz egy ekkora bogarat? Hiszem el, bazd meg, hallod, megkapom. De a faszomnak néz ki a kecibe! Megállunk egy benzinbe! De ez nem onnan jön. írtad ki, hogy ne menjél fel a Jó, faszomba! még egyszer elmondom, nem a lábamon volt, hanem oda repült a kocsiban be. És hogy kell repülni? Repülj, bazd meg! Hogy tud repülni? Mi az, hogy ismét ismersz, bazd meg? Ismersz, nagyon hülye! Ha ismered, akkor mondtad volna, hogy a fasz az! Hol van éred, hogy a balad férget behozod, ami repül? Hát a horgas fejük alatt félek! Most meg elkezdtem érezni a lábamon, hogy valami Én nekem is viszket a lábam, bazd meg, nem faszom ki, álljál meg, és meghalok! Csináljam meg, bazd meg! Bazd meg, valami megcsak. Ja, jó, nem. Viszket a lábam. Bazd meg, ilyen, bazd meg ez a nylon! Én megőrülök, ha itt lesz a valóban Kezdtem nem jól lenni, de most komolyan. Álljunk meg, bazd meg. Hogy lett valaki ennyire, hogy nem érti? Én is fosok a bogaraktól kurvára, bazd meg! Nyugi! Feldom a sekerbe a papucsot, bazd meg! Ez a nyugi! Nem én hoztam be. Hát ki a faszomat a lábadon mond, bazd meg! Esetben ne tartsatok! Ne ér hozzá! Én a McDonald's-ban voltam, ott nem él meg senki! Krisz, most mondom neked, hogy szokat, kiderül, mesztelenül fogsz a nevadai sivatagba futni, geci. Most mondom. Szóval az mondja meg álljak, hogy nem szeretnék nevet köztetek. Geci, leöntelek olajjal és rátintem a tollad, bazd. De az a baj ezzel a tud repülnivel, bazd meg, hogy ezt a tulajdonságát 20 perc után árultad el. Hát ez egy viszonylag kurva lényeges, hogy milyen módon tud megtámadni ez a kibaszott állam. Nem, én nem fogok a maradni, ez ekkora repülő! Hallod, hátrajöttük és Tombi még ilyen facehugger így. De bazd meg, azt mondod, hogy behoztál valami szar. Azt mondod, repül. Nem tudod megmondani, hogy szúnyog volt a sas, nem láttam mekkora. Érted? És akkor így baszod, nyugalom. Nem, a nyugalom azt a filmekben is. Utána keresni. Még egyszer elmondom, nem akarok barát kelteni, mert arra nincs szükség. Még egyszer elmondom, a bogarak másznak és repülnek. Vagy együtt a kettő. Tényleg? Hát nem egy helyben helyben ülünk. ülünk. Még hagyját, basz.
Jó, a faszom, de ki tudja, hát még skill pontokat szerez itt, hogy mászkál közöttünk, faszom, azt még... Én nem tudom, ez mennyi skill, de egyébként lehet, hogy a félelemből táplálkozik. Tehát a faszom... Akkor már rég kurva, mit lehet faszom. Akkor már tudta volna a kocsi. De azt, hogy megkérdezd volna, hogy próbáljuk meg szimbiózisban élni vele. Jó? Jó. Na. Akkor legyünk szimbiózisban. Azt csinálsz? Miért részt hozzám? Hülye vagy te fasz! Hozzáír a bokámhoz és elrántja a kezét! Hülye vagy! A kurva élet bassza meg! Hozzám is elrántja a kezét! Nem hozzád értem van azt a szart, a forrovat felhúzni, hogy ne húzd föl! Most taposom szét, hagyjad! Te akkor szereted a... De hogy ment volna a szőnyeg alá, bassz meg, ez bepekúszik, vagy mi? Figyelj, tudod mi ez? Hát nem akarom tudni. Na, hát akkor látni lehet. Én vezetek, mondom a tervet. Igen. Van körülbelül 5 percet megtalálni ezt a Red Bull-szart. Amennyiben nem, lehúzódunk a vízmegállósávba és felgyújtjuk az autót. Ennyi. Megszorolva szétfújjuk a geciba az egészet. Pisti, hova megyünk? Most? Várj, először üdvözöld a nézőket, az előző videóban nem üdvözöltük. Sziasztok srácok, hello! Elnézést! Szóval hova megyünk? Szóval a Citadel Outlet Centerben megyünk most éppen jelenleg. Az útnak a közepén megyek, ezzel jelezve a dominanciámat. Hoppá! Ja igen, ezt már megszoktuk, mindent ötszerűen mindenki úgy csinál, mint a szülne. De egyébként én ezt eddig azt hittem, hogy ez ilyen buzis picsogás, de nem az. Tegnap Vegas-tól hazafeléig a leghátul ültem, hát maradjunk annyiba, hogy a légörvény a repülőn lófasz. Ahhoz képest, amit tegnap volt hátul, annyira jók az utak. Szóval az van, hogy így van mondjuk egy ilyen 50 centis drop az útba, érted? De meg így kened 70 mérfölddel, és így jó, nem volt tábla. Na mindegy, szóval a Citadel Outlet Centerbe megyünk, olcsó ruha nem itt vásárolni, mert drágára nincs pénz. Emlékezhettek rá, tavaly, ja most már nincs, igen. Emlékezhettek rá, tavaly ott vettem a napszemüvegem, és arról volt ugye az Epico logó. Igen, az elbaszó. Ő elbaszó, igen. Azóta is erre a névre hallgat egyébként, de maradjunk annyiba, hogy hívni nem sokszor kell, mert mindig itt van. Szóval, geci meleg van, 1 óra 12 perc, amíg megérkezünk, ami azért izgalmas, mert nagyjából a belvároshoz közel vagyunk, és a Citadel is ott van. És 1 óra 12 percen megérkezünk. Ezért furcsa ez egyébként, mert ugye 10 órakor indultunk volna el, akkor még 41 perc volt az út, de most már ennyi az idő, mert korán indulni buzis. Úgyhogy, ja, mi 45 kilométert megyünk a városba, és ez nem egyik végétől a másikig. Emlékeztek a Citadel Outlet Centerre, vagy Citadelre. Itt vettem tavaly a napszemcsimet. Itt járkálgatunk ugye, nem szuvenír, de ugye itt egész olcsó lehet nagyon fasz dolgokat venni. Ja. Így szétnézünk, hogy hát hogyha akar valami kedvünkre való. Így van. Mackónadrág. Mackónadrágot keresünk. Én mackónadrágot keresek. Sötétet, mert ugye látszik. Feketét. Asztal a Texot egyből. Pisti, hogy jellemeznéd a bevásárlókörutat? Eredményesnek. Ennyi eredmény. Figyelj, összességében én azt gondolom, hogy vettem egy inget a ma estére, mert
az a pool, amiben elindultam, az egy ilyen pool partyhoz én lightosnak éreztem, szóval, hogy hát hogy Die Hardos póló volt, és lehettem almás mütével. Így ezzel vettem ezt a szinget, ami most rajtam van. Vettem egy mackógatyát, egy szöszmesz pulóvert és egy őreszket. Ezeket így, ez ilyen, így impulzusból. Szóval sem bírtam őt. És sem az. Ennyi. Do you remember? Sony szervezett egy ilyen pool partit. Igen. Tavaly is volt egy hasonló. Most de az nem itt volt. Az nem itt volt. Itt valami elképesztő kilátás van. Tehát ott van igen, de ez a város. Ez pedig itt a Hollywood Hills. Igen. Tulajdonképpen. Arra. Innen lentről a Beverly Hillsből lehet feljönni. Ez így az abszolút úgymond teteje a dolgoknak. Brutális. Mi is egy kicsit úgymond meg vagyunk szeppen, vagy hogy mondjam meg. Meg, teljesen. Kijöttünk azon az ajtón ott. És hát brutális. És nagyon sok szúnyog van. Igen, és az a durva, hogy lent mondjuk a marinán, ahol mi vagyunk, ott se egyetlen egy darab bogás. Itt nagyon sok van. Itt nagyon sok van. Mondjuk azt mondják egyébként, hogy a sós levegő azt nem szeretik a rovarok, de ott semmi nincsen. Mi sem szeretjük a rovarokat, de szerintem ezt már tudjátok. Úgyhogy most így gyakorlatilag egy ilyen 2 órát fogunk itt ülni, és aztán meg megyünk haza és pihenni. Csodálkozunk. Ja. És ennyi volt ez a nap. Ennyi volt ez a nap, igen. Van egyébként medence, azért pool party, mielőtt azt hittétek, hogy nincs. Igen, ott van. Be van készítve törölköző, meg minden, hogy lehetne itt úszkálni itt ezzel a kilátással, de maradjunk annyiba, hogy ez egy formális esemény, szóval udvariasságból foglalkoztak ezzel, senki nem fog úszni. Senki. Szevasztok, srácok! Ez a második nap. A vlogban a második nap. Az a terv, hogy most egy ilyen váratlan megállót tettünk itt egy ilyen környéken. Szóval bejöttünk egy olyan helyre, hogy Shake Shack. Leadtuk a rendelést, és kezünkbe nyomtak egy ilyet. Azt mondták, hogy ha zizeg, akkor kész a rendelés. Work it hungry. Ez ilyen? Ez ilyen? Nem tudom, de jó nagy. Hol egy szám? Ja, itt látod, hogy hanyadik vagy, de amúgy zizeg, ha kész. Zizeg, tök jó. Szóval beteszem a farzsebembe. Mondd be is volt. Nézzük, hogy ide jött Birdie. A chain hogy nyomja. Ez a Spider van. A Spider. Ki van írva izéül? Hogy? Menjen már, un organismo. Ott van, figyelj. Van ének is, van. Estos mierdos de la familia. Nem azt a részt, ezt. Las urracas pico amarillo son las únicas. Szóval sapkával kezdik a jó. Ke? Milyen ke? Ne ke. Azt mondja izé. Nekem. Aves, verdebaramente. Si? Ha? Endemicas de este estado. Azt jelenti, hogy sárga csőrmadár. Desert Trail, na bazd meg! Na ez! Most jön a kingyó. Mondtam. Menjél már a picsába! Nem szól ki velem, amúgy bazd meg. Kijött valami? Én mondtam neked, hogy kijöttek. Így, Kenny, csörted baszod. Tudja, hogy a mókusna valamelyik hallod, már szemes átyó, mikor bejöttünk. Ugye, ők már jobban nyomják. Zserbó. Zserbó. De Jani, figyelj már ide. De hol van? Hát miből van ez az egér, te bazd meg, koponya meg minden. Isten, megette a kecskét. Miből van ez? Levágta a kecébe. Hát de hol van, megy már faszomba, hát mit ölt meg? Van doboza? Bennül a dobozban. Hogy hol van, most evett meg egy egész kecskét, szerinted hol van? Töglődik a sarokba, bazeg. Ja, ott az ajtó jobb oldalt? Aha. Kiment WC-re. Ott van fenn, oda néz. Ott van fenn a mókus. Ott van fel, baszki. Ott Kenny, figyelj oda. Ez is egy gyilkos egyébként, csak hogy tudd meg. Emmi! Oda néz meg, azt mondja, Panay Cloud, nem? Red Rum Aguti. Hogy a szikot bassz? Te élsz?
Jó, meg ne sértődjön a Greenpeace, de mekkora patkány ez te? Hát a kurva életben. Jó, tényleg kurva. Jön felé összefostam magam. Nem azért mondom, mert amúgy a relatív aranyos. Ez egy gida. Ezt tolja, tehát ezt üldözi. Egy mi? Egy gida. Gida. Hát te vagy ergószedbe, bazd meg, neked kéne tudnod. Nyugodjál már le, ez egy pronghorn. Majomtáj. Ez milyen aranyos. Szia, kis majom. Úr, aranyos, bazd, beszarok. Tudja, nézd meg, Ne bassz már. Our national bird, the American bald eagle. Both African fish eagles and American bald eagles hunt mainly fish. Halra van, These guys. Mi volt ez? Pillanatban megfosztam. Mi volt ez? Bazd meg, ezek darva. Azt mondja baby. Mi? 10 hónapos. 10 hónaposak. Jaj, ezek darva, basszus. Nézd meg, az egy létező fát megeszi. Akkor egy paraszt hallod? És tényleg. Egy darab ágban van az egész rancson, azt is megeszi. Igazad volt. Volt kismajom. Volt kismajom vagy? Hogy kijött? Én azt hittem, az a keze. Ez a víziló volt. Oda nézd. Stari vakta. Láttad ezt? Ugye mindenki látta ezt. Most nézd, most visszanéz. Kitette balra, de nem mozdult semmit, csak a feje. Látod? Kiforult? Te mit saskodsz itt, ha? Mit saskodsz? Steve Attenborough. Felrepült oda, most már nyomja tovább a vízbe. A másik meg benne van a seggében. Mi van itt? Bement a zavarba. De mi? Nem tudom, bazd meg, ha tudnám, nem nézném. Lehet, hogy csak egy kő volt. Bazd meg, provokáló. Várj kicsit. Nincs is itt semmi. Mármint állat, így hivatalos. Jani, bazd meg. Mi az? Ha nincs kerítés, geci. Tényleg, bassz. Kiszökött. Megdöglünk minden. De nem tudjuk, mi volt itt. Nem tudjuk, mi volt itt. Valami van itt? Arachnid. Miért van arachnid? Arachnid, bazd meg. Nézd oda. Beszélj, azt megdög lesz. Mennyi pók van itt? Tuti, bazd meg, hogy valami mocskos nagy pók. Takarodjunk a faszba. Nézed? Rá is van írva. Speed limit 5 mérföld. Ez nem egy gyalogút? Mármint, hogy benn vagyunk az állatkertbe, érted? Nem menjünk gyorsan. Tudtam én, hogy gebasz lesz, bazd meg. Madarakat is szabadon reptette az elmebeteg. Azt a tigrissel is ezt nyomják. It's just a show, man. Don't worry, de velem nem basznak ki. Tudom. Én vágom, mi van. Ez már dupla kerítés. Ó, ez dupla kerítés van. És mit kerítettel a dombot? Nem. Mondom, hogy van itt valami gebasz. Nézd meg ott is. Nézd meg. Hotwire. Mi az? Ha? Na mi? Ott is kiför pont egy akkora pók, hogy beszarjak. Azon a geci nagy lyukon. Hotwire. Hotwire. Megbasz. Öcsém, itt valami vadállat lesz. Hát elektromos kerítést még nem láttunk. Ezek a raptorok. Ez milyen van itt több is? Az a baj egyébként, hogy ekkorán egy tigris simán átugrik. De hallod, ez áram van vezetve, és van egy külső kerítés is. Itt tuti, hogy valami emberevő. Ott van. Kenguru. Kenguru van itt, bassz. Már fel. De mi ez? Az. Ott van fel valami, bassz. Mi az? Öcsém! Látod? Ez egy mini szörkecske. Nagyon durva. Ez a ez a kártel. Ez a kártya. Komolyan mondom. Oda nézd, hallod? Látod, milyen luxus van? Fountain, meg minden. Los Angelesbe így szórják a vizet? Nézd meg, itt locsolja, érted? Körbe. Fountain, itt minden van, érted? Majomnak nem volt egy pohár víz. Nézd meg ezt. Te várjál Ezek vigyázzatok, mert ezek basszus. Te várjál, azt szerintem mi rossz helyen vagyunk, hallod? Nem, itt Ott vannak a nézők, mi meg itt vagyunk, ez hogy van? Amúgy tényleg. Mi a fasz, most mi vagyunk? Azok nem a nézők, haver. Hanem mi? Olvastad, hogy itt vannak az emberek, az elefánt meg a vaddisznó között. Kint a szemét.
Geci. Figyeld már! Nézd már. Pornó van. De aranyosak. Édesek. Hát mi ez már? Csőzebra. Fiúság. Tök menő amúgy ez a zebra. Aranyos nagyon. Deep in the zebra. Ne beszélj, vagy ne legyen Jani, ez még parrónak is rossz. Márci. Deep in the zebra. A szomat pedig még a kalapot is felvettem.